Sziasztok! És most kezdődjön a második hét a fogyókúrában. A 8. naptól a reggeli továbbra is 2 tojás, ez 2 főtt tojás lehetőleg, de mivel, hogy nekem már tényleg elegem van a főtt tojásból, így amikor csak lehet, akkor tükörtojást készítek magamnak, csak nagyon-nagyon pici zsiradékon szabad elkészíteni, vagy zsiradék nélkül, illetve egy citromnak a levét kell meginni, tehát minden reggeli a második héten is ugyanaz, mint ami eddig volt. Ezért ugye nem fogom már felvenni a reggeliket. A 8. napnak az ebédje ismételten párolt zöldség, ugye cukkini, én cukkinit pároltam, illetve karfiolt és brokkolit főztem ki, és akkor utána a végén, ugye amikor megfőtt a karfiol és a brokkoli, akkor hozzáöntöttem a cukkinihez, kicsit összeforgattam, ugye ilyen ételízesítős, fokhagymaporos ilyen fűszerekkel, és így tálaltam, de lehet hozzátenni mondjuk esetleg hagymát is, vagy padlizsán, tehát ez rátok van bízva, hogy milyen zöldségeket tesztek ebbe bele, illetve ugye a szokásos fél csirkemell ketté vágva és serpenyőben megsütve, amit szintén sóztam, borsoztam és megszórtam fokhagymaporral. Úgyhogy ez lenne az ebéd. A 8. nap vacsorája vagy 2 főtt tojás, vagy ugye ilyen tükörtojás, mint ahogy én ezt megcsináltam, ugye alig pici zsiradékkal, illetve nyers zöldségeket lehet enni, de hát itt ugye karalávé van, és hát megsütöttem egy picit a tojásnak a zsiradékában, ugye a paradicsomokat, de lehet akár cukkinit, akár karfiolt, brokkolit, uborkát, ez teljesen rátok van bízva, illetve nagyon fontos, hogy egy narancsot is megegyünk, ugye ez a emésztésnek a serkentésére van, ugye mindig a citrusféle. A 9. napnak az ebédje az párolt zöldség és 2 főtt tojás, én most tükörtojást készítettem. De egyébként az is eszembe jutott, hogy a zöldségeket mikor megpároljuk, akkor tulajdonképpen a tojásokat hozzá lehet keverni, és akkor egy ilyen tojásos zöldség lesz, aminek ugyanaz az eredménye, mert ugyanazokat eszitek meg vele. A 9. napnak a vacsorája egy nagy adag saláta és sült hal, én most tőkehalfilét választottam. A 10. napnak az ebédje saláta, én joghurtot tettem rá, illetve sült csirkemell ismételten. A 10. napnak a vacsorája 2 főtt tojás, vagy tükörtojás, mint ahogy én megcsináltam, egy narancs, és valamilyen zöldségféle, amit szeretnétek, azt ugye összeszelitek. Ha akartok, akkor még eztek hozzá egy doboz joghurtot, ugye abban nagyon-nagyon kevés a kalória, és azt ilyen mártogatósképpen mellé eszitek. A 11. napnak az ebédje sült zöldségek, én most gombát pároltam, cukkinit és főztem hozzá karfiolt, illetve brokkolit, 2 tojás, ez lehet főtt tojás, vagy lehet tükörtojás is, és valamilyen olyan jellegű sajt, ami nagyon-nagyon kevés zsírtartalommal rendelkezik. Én ezt választottam, és ezt a Lidl-ben vettem. A 11. nap vacsorája ismételten saláta és csirkemell, a saláta helyett viszont lehet tenni sült zöldségeket is, ez rátok van bízva, vagy akár nyers zöldséget. A 12. nap ebédje egy jó nagy adag saláta, vagy jó nagy adag zöldség, attól függ, hogy miből szeretnétek csinálni. Ehhez lehet tenni joghurtot, mustárt, és egy jó nagy adag tonhalat, amit lehetőleg olyat választatok belőle, hogy ne olajban, hanem vízben legyen, de ha most van benne olaj, most az se annyira gond, csak jól szűrjétek le. A 12. nap vacsorája az 2 tojás és párolt zöldség. A 13. nap ebédje az sült hús, sült csirkemell, illetve saláta, amiben én most tettem egy kis savanyúborkát, paradicsomot és egy ilyen vegyes salátát, amit vettem ugye ilyen zacskós naspárban, most teszek majd rá egy kis görög joghurtot.
A 13. nap vacsorája az egy hatalmas nagy gyümölcstál. Raktam bele szőlőt, narancsot, grapefruitot, almát és kopaszbarackot. A 14. nap ebédje, ugye ez már az utolsó ebéd a fogyókúrából, ez sült csirkemell, illetve saláta vagy sült zöldség. Ez rátok van bízva. A 14. nap vacsorája az ismételten sült csirkemell, mint az ebéd, és hozzá vagy saláta, vagy grillzöldséget lehet enni. Ez lenne az utolsó napja a fogyókúrának, és az utolsó adag étele. Innentől csak tartani kell a súlyt. Vége van a fogyókúra második hetének is. Hát elég könnyű volt, szóval nem éreztem azt, hogy ilyen nagyon-nagyon nehéz. Ami nagyon hiányzott, az a szénhidrát, ugye, amit láthattátok többször is, én ezért ittam mondjuk ugye light kólát vagy zero kólát, mert ez olyan érzés volt, minthogyha a szénhidrátot kicsit magamhoz venném, ugye természetesen ez nem volt igaz, mert ugye ez egy becsapós dolog, és nagyon-nagyon minimális szénhidrátot kellett ugye bevinni ez alatt a 2 hét alatt. Tehát azt mondtam, hogy ez hiányzott, meg hogy úgy változatosabban egyen az ember, mert ugye ami rendszeresen váltakozott, ugye az a hús, a tojás, nagyon ritkán sajt vagy kenyér, de ez tényleg nagyon ritka volt. A gyümölcs az nagyon-nagyon jól esett, amikor végre lehetett tenni, illetve ugye a saláta és a zöldségek. Ez nem egy olyan nagyon változatos étrend, azért próbáltam úgy enni, hogy hol egy kicsi ilyet, hol egy kicsi olyat raktam ebbe bele. Ugye a fogyókúra alatt igazándiból nem nagyon lehetett erősebb fizikai sportot csinálni, nagy sétákat lehet tenni, joggázni vagy kocogni. Én nem nagyon sportoltam, néha egy kis jóga gyakorlatot csináltam, vagy egy nagyobbat sétáltam, de különlegesen így nem. Mégis nagyon látványosan én azt gondolom, hogy lement, szerintem az egész család ezt látja rajtam, vagy az ismerőseim, meg barátok, hogy tényleg nagyon sok így lement. Nem tudom kilóban megmondani, hogy mennyi, azt tudom, hogy egy teljes ruha méretet az biztos, hogy le tudtam adni. Ez sokaknak nem jelent olyan nagy fogyást, de ez azért van, mert ugye nekem az utolsó kilók voltak hátra, és mindig ezt a legnehezebb lefogyni. Nyilván, hogyha mondjuk lett volna rajta egy 20 kilós súlyfelesleg, akkor olyan 11-et, amit ugye a fogyókúra elvileg ígér, az biztos, hogy lement volna. Tehát én mindenkinek tanácsolom, hogyha van kedve egy könnyedebb fogyókúrába belekezdeni, akkor ezt nyugodtan válassza, mert tényleg egy idő után úgy érzed, hogy amit a napi adagban előírnak, sem tudod megenni. Enni viszont azért nagyon fontos, nem tudom, hogy ezt mondtam-e már, mert ugye nem szabad éhezni. A szervezetnek fokozatosan azt kell éreznie, hogy kap tápanyagot, hisz ha nem érzi, akkor ugye elkezd tartalékolni, és beindul ez a jó-jó effektus, és ezért az a fajta fogyókúra, ahol éhezünk, az nem jó. Na most ez nem az a fogyókúra, erről megnyugtathatok mindenkit, aki belekezd, ezt érezni fogja. Nekem az első nap volt egy ilyen borzasztó rossz, és este tényleg azt éreztem, annyira nagyon fájt a fejem, de közben ugye kiderült, hogy az időjárás is olyan volt, tehát volt egy ilyen front is abban az időben, amikor ugye én ezt elkezdtem, és lehet, hogy ez is rásegített még a fejfájásra, mert másnap több ismerősöm is, akik nem fogyókúráztak, elmondták, hogy nekik is nagyon-nagyon fájt a fejük azon az estén. Szóval nekem lehet, hogy ez is, de akkor volt egy ilyen érzet bennem, hogy úristen, ez lehet, hogy nem az én fogyókúrám, mert ennyire még sosem fájt a fejem, meg én nem is vagyok egyébként egy ilyen fejfájós típus. Na mindegy, szóval a lényeg, hogy de azért tartottam magam, és túl mentem rajta, ugye ettem egy almát, és azt gondoltam, hogy na jó, akkor ez majd elég lesz, hát természetesen nem volt elég, még másnap reggel egy picit fájt a fejem, meg este ugye bevettem egy algopirint, de mivel másnap ugye ez így, minthogyha így elszállt volna ez az egész, tehát olyan 10 óra után már semmit nem éreztem ebből a fejfájásból, ezért csináltam tovább, és utána már sokkal könnyedebb volt, tehát hogy így nem éreztem, mondom, az éhezést sem, meg semmit, mert folyamatosan olyan dolgokat vittem be a szervezetbe, ami bőven elég volt. Amit még hozzá szeretnék tenni, és ezt meg lehet, hogy elmondtam, hogy én előtte se ettem olyan hű, de nagyon sokat, tehát nekem nem volt nehéz erre átállni. Lehet, hogy akik ilyen nagyon-nagyon sokat esznek,
fokozatosan kéne egy kevesebbet és úgy elkezdeni ezt a fogyókúrát, hogy ne legyen tényleg az a nagyon erős éhségérzet, vagy ez a borzasztó erős fejfájás. Lehet, hogy nekik valóban, ahogy leírták ennél a fogyókúránál, hogy a 3 napig, ha fáj a fejed, akkor az velejárója ennek a fogyókúrának, vagy velejárója lehet. Tehát mondom, nekem ez csak egy este volt, meg másnap reggel egy icipicit. Jó, igazándiból utána az a kérdés, hogy hogyan tartsuk fent ezt a leadott testsúlyt. Én megírtam valakinek a neten, még a tojásos fogyókúrához, vagyis hát a YouTube-on, hogy én mindent eszem, tehát nem igazán tartom utána, hogy én most akkor ugyanúgy zöldségeket meg húst teszek. Arra szoktam figyelni, hogyha mondjuk így azt érzem, hogy na most sokat ettem egyik nap, akkor másnap lájtosabban, vagy este már ugye, mit tudom én, sajtot, meg valami felvágottat, de ugye kenyér nélkül, tehát ez nagyon fontos, hogy kenyér nélkül eszem ezeket, vagy salátát, hússal, vagy kicsit akkor lájtosabban eszem másnap, vagy napokig, szóval ez ilyen nálam ilyen össze-vissza szokott lenni, tehát én nem vagyok az a típus, aki utána lemond a jókról. Tehát biztos, hogy nem fogok lemondani a süteményekről, én borzasztó szénhidrátfüggő vagyok, tehát én imádom egy ekkora tortát meg tudok enni, vagy egy óriás mirkát, tényleg így egy ütőhelyebben képes vagyok megenni. Ami miatt igazán rajtam ez talán nem látszik, az az, hogy én azért, amikor csak tehetek, akkor futok, és nem is keveset, hanem 12 kilométert, szóval azért az elég, és hogyha lehet, akkor heti 3-szor legalább, úgyhogy hogyha rendszeresen sportoltok, azzal biztos, hogy jobban fent lehet tartani ezt a testsúlyt, amit elértetek. Nekem ez vált be a legjobban, viszont azért amellett is időnként figyelni kell, vagyis most időnként, hanem aznak be kell épülni a tudatba, hogy este, ha lehet, a kenyeret, a sütit, a chipset, meg ilyeneket kerüljük. Tehát ahogy egyébként Norbi elmondja az update-nél, vagy Réka, én abban hiszek, hogy akkor azt 1 óra előtt próbáljuk meg megenni. Tehát, hogyha mondjuk tortát szeretnétek enni, akkor ebéd után egyetek egy szeletet, és akkor ne este vacsorához. Viszont én abban is olyan vagyok, hogy a barátokhoz megyünk, vagy étterembe megyünk, akkor nyilván nem fogom kihagyni a desszertet. Szóval, na mindegy, lehet, szerencsés alkatnak egyébként azt nem mondanám magam, mert mindenki hízik, hogy a családban, és nagyon gyorsan, tehát így feljönnek a kilók, úgyhogy azt se lehet rám fogni, hogy persze könnyű neked, mert te egyébként se hízol, ez nem igaz. Higgyétek el nekem, hogy nagyon sokat híznék, hogyha folyamatosan ennék és nem sportolnék semmit. Ez így van már 20 éves koromtól, tehát igazán amikor én 20 éves lettem, akkor kezdtem el, 19 éves koromban kezdtem el hízni. Ugye akkor már vége volt ennek az állandó testnevelés óráknak, a sok kirándulásnak, meg minden, akkor nekem elkezdődött a főiskola, és akkor ugye hát a tanulmányi időszakban azért ott felszaladnak a kilók, úgyhogy én akkor híztam meg legelőször. Azt úgy kell elképzelni, hogy 62 kiló voltam előtte, és akkor 75 kilóra híztam fel, ami rajtam rettenetesen látványosan látszott, legalábbis én úgy éltem meg. És akkor indultam el ezen az úton, hogy sportolás, és hogy odafigyelni, hogy mikével leszünk. Úgyhogy ennyit szerettem volna nektek elmondani, ha bármi kérdésetek van, akkor természetesen kommentben szívesen, ha leírjátok, akkor válaszolok, illetve megtaláljátok a névjegy alatt az e-mail címemet, ha bármi hosszabb kérdésetek van, akkor ezt ott osszátok meg velem. És köszi szépen, hogy megnéztétek ezt a videót is, lájkoljatok minket, kövessetek, és remélem, hogy nektek is így fog sikerülni, ha ebbe a fogyókúrába belekezdtek. Sziasztok! Sziasztok!